18 éven aluliak számára nem ajánlott. Hoztam neked egy új hálótársat. Kell a világbajnok jöv! Gyorsan orvost! Miért kattogsz rajta? Engedd már el! Nem minden alatt szól! Picsázzuk el Petrovékat! Visszaigazolták a meccsedet. Már ha virítod a maradék lóvét. De egyszerűen eladhatatlan a srác. Kevés a like, nincs social vibe. Én nem vagyok népszerű ezen az istenverte interneten. Nekem nem küldik a lájkokat millió számra. Biztos vagy ebben? Most baszott szét a brandet, amit felépítettél. Felépítettünk, hogyha már. Erről nem tudhat senki. Legfőképp Jenny. Erről akartam beszélni veled. Remember, Dens has no place for prejudice. Tehát pornos volt? Erotikus tartalomszolgáltató. Azoknak a kurváknak nem akartam gyűrűt venni! Az igazság szabaddá tesz. Nem érdemes várni. Nem tudom egyedül megmenteni a világot. Elég hamar feladtad. Jó szórakozást. Fiúk. Szerintem ez a tiéd lesz, öcsém. Bazd meg!